Sziasztok! Én Renátó vagyok, és ez itt pedig a Dyson legújabb csúcs robot porszívója, a Dyson 360 VisNav. Ebben a videóban részletesen bemutatom, hogy mit tud, milyen használni, és hogy hogyan kell karban tartani. Kettő dolog miatt is érdemes megnézni ezt a videót. Egyrészt, hogyha a legnagyobb szívóerővel rendelkező robotporszívót keresed, akkor mindenképpen ez a gép kell neked. Másodszorban pedig azért, mert a videó a PremiumShop24.hu-val való együttműködésben készült el, ez a Dyson kizárólagos hazai importőrének a webshopja, és nektek, kedves nézőimnek 10% kedvezményt adnak a nem akciós Dyson termékek árából 2024. június 30-ig, a részleteket később elmondom a videóban. Az, hogy ez egy együttműködés, nem jelenti azt, hogy ez egy reklám. A videóban a saját tapasztalataimat és őszinte véleményemet mondom el, több mint egy hónap használat alapján. Úgyhogy kezdjünk is! Először nézzük is a fő tulajdonságokat, én itt 4-et emelnék ki, amiben nagyon is kiemelkedő ez a gép. Az első és a legfontosabb, leginkább reklámozott tulajdonság az a szívóerő, erre azt mondják, hogy az egyik legerősebb a piacon. Ez papíron egyébként 65 AV szívóerőt jelent. Én nem tudom ezt mivel megmérni, de külföldi robotporszívókkal foglalkozó YouTube csatornák azt már megtették helyettem, és az adataik alapján még csendes módban is erősebb, mint a robotporszívók átlag szívóereje, legmagasabb teljesítmény módban pedig tényleg köröket ver minden másra. A második, hogy a benne levő hengerkefe elég komoly darab, 3 funkciós, kvázi olyan, mint a kézi Dyson porszívókban, minden felületre jók és nagyon erős a tisztító teljesítmény. Van egy puha része, ami tökéletes a kemény padlóra, nylonszálas kefés rész, ami pedig remek a szőnyegek mély tisztításában, valamint antisztatikus szénszálas sörték is vannak, amik felkapják a port a résekből, fugákból. A harmadik, hogy akárcsak a magasabb kategóriás Dyson kézi porszívókban, ebben is van piezo szenzor, ez másodpercenként 15.000-szer méri a rajta áthaladó levegő szennyezettségét, és hogyha szennyezett környezetet érzékel, automatikusan növeli a szívóerőt. Ez elég ritka funkció robotporszívókban, más erre is képes robotporszívóval én nem találkoztam eddig. A negyedik fő tulajdonság pedig az, hogy a portartály nagy és könnyen, gyakorlatilag összekoszolódás nélkül üríthető, és a karbantartás is egyszerű, valamint költségmentes. A szűrő is mosható, nem kell újat venni többé, ráadásul a HEPA szűrés teljesítménye kiemelkedő, ami allergiásoknak igencsak jól jön, mert ez a gép szinte semmilyen szennyeződést nem enged vissza a levegőbe. No, miután ezeket megbeszéltük, nézzük, hogy mit kapunk a dobozban, hogyha megvásárolod a gépet. Egy töltőadaptert, magát a robotporszívót, némi használati útmutatót, valamint a dokkoló állomását. A dokkoló állomás hátsó részében el lehet vezetni a kábeleket a kívánt irányba, majd a hátsó fedlapot rá kell pattintani, bedugni a töltőbe, rátenni a robotot, és már el is kezdődhet a telepítés. Ehhez a My Dyson mobilappot le kell tölteni, és az összekapcsolás a robottal pofon egyszerű, csak végig kell menni az appban leírt lépéseken. A My Dyson applikációban egyébként az is nagyon jó, hogy mindent leír és videóval szemléltet, mind a telepítés folyamatáról, mind a használatról, mind pedig a karbantartásról, szóval a porszívó használata így pofon egyszerű. Na de nézzük meg a porszívót közelebbről, hát így néz ki a dokkolóban. A dokkolónál fontos, hogy olyan helyet keressünk, hogy oldalra és előre is legyen legalább 40-40 centi elhagyva, így tud ugyanis tökéletesen működni. Nos, pofás darab, itt elő van a szeme, mögötte egy kijelző, ez egyébként érintésérzékeny és le kell nyomni az egészet az okézáshoz, valamint itt van mellette a szűrő helye, illetve a gép hátuljában pedig a portartály. Ha a dokkolón van és az appal való párosítást is megcsináltad, és teljesen feltöltődött a gép, akkor az első teendő, hogy térképet készítess vele a lakásról. Ez akár több mint 1 órába is telhet, ilyenkor nem porszívóz, csak körbejárja a lakást és készít róla egy térképet. Ezt nálam nagyon ügyesen megcsinálta, a lakás több mint 100 négyzetméter, ezzel körülbelül 1 óra alatt végzett, és egészen pontos eredményt kaptam. Hogyha kész a térkép, a következő feladat a zónákra osztás, a szobákat el lehet nevezni, valamint tiltásokat lehet megadni, ki lehet zárni területeket, hogy egyáltalán be sem menjen, vagy érzékeny szőnyegeknél be lehet állítani, hogy porszívózhat, de a kefét ne használja, vagy lehet tiltani a mászást, például olyan helyeken, ahol alacsony tárgyak vannak, például szárító alja, bárszekrény lába, és akkor ott nem próbálja meg ezeket átmászni. Ha ezekkel is megvagy, és újra feltöltődött a gép,
akkor indulhat is az első takarítás. Erre több opció is van. Egyrészt abból is lehet indítani teljes takarítást, automatikus, gyors, halk vagy boost módban, másrészt ugyanezeket meg lehet tenni app nélkül, a gép tetejébe épített kijelző segítségével. Van lehetőség részleges takarításra is, ilyenkor az applikációban meg lehet adni, hogy a korábban beállított zónák közül melyiket takarítsa ki. Ha már több takarítást megcsinált a lakásban, akkor utána meg is satszolja a korábbi adatok alapján, hogy melyik helységben milyen szintű szennyeződés várható, és ez alapján prioritizálja is a helységeket a következő takarítás során. A takarítás egyébként robotporszívóhoz képest elég alapos, eleve jó a szívóereje, és egészen ügyesen dolgozik. A hangja nagyon hasonló a kézi Dyson porszívókhoz, egyébként kellemes, egyáltalán nem zavaró, teljesítménymódban sem. A robot oldalán van egy kis kefe, ami kinyílik, hogyha fal vagy bútorok mentén takarít, ugye mivel nincs forgókefe elől, így oldja meg, hogy a széleken is fel legyen takarítva a kosz, ezen a kefén keresztül is szívja a port. A szívóerőt dinamikusan állítja, függően attól, hogy mennyire szennyezett területen dolgozik éppen, például szőnyegeken is automatikusan növeli a szívóerőt, vagy hogyha komolyabb szennyeződést érzékel. Én azt vettem észre, hogy elég alapos, főleg a helyiségek középső részein, a komolyabb törmelékeket is felszívja, hogyha valami mégis kimarad, az inkább a széleken, a falak mentén van, vagy esetleg bonyolult bútorok környékén, mint például nálunk az étkező. Itt láthatjátok, hogy szék és asztal láb erdő van, na ezek között nyilván nem tud 100%-osan elboldogulni, mert ez egy labirintus. A szegélyek mentén egyébként érezhetően marad kosz néha, de alapvetően nagyon szépen, tisztán tudja tartani a lakást. Néhány porszívózás után ráellenőriztem a kézi Dysonom LED világításával, ami ugye felfedi a port, hogy milyen az eredmény, és tökéletesen elégedett voltam a végeredménnyel. Amióta használom ezt a gépet, körülbelül ilyen heti egyszer vettem elő a Gen 5-öt, de akkor sem a teljes lakást porszívóztam, csak a szőnyegeket, meg azokat a részeket, ahová a robot nem igazán ér el, meg ugye a bútorok tetejét. Üzemidő terén automatikus módban körülbelül 40 percet ígérnek, de gondolom ez arra vonatkozik, hogyha a teljes lakás körülbelül 50% szőnyeg, 50% kemény padló. Nálunk nagyon kevés a szőnyeg, kemény padlón viszont ugye ritkán kell növelni a szívó teljesítményt, így elég jól bírja. Körülbelül ilyen 1 óra 10 percet tud nálam menni egy töltéssel, ami remek érték, figyelembe véve, hogy milyen erősen szív, még alapmódon is. A lakás összesen 116 négyzetméter, ezt a legelső takarítás alkalmával egy szuflával bírta, és ki is takarította, meg is lepődtem, azóta viszont minden esetben egyszer töltőre megy, és töltés után újra folytatja, szóval így teljesen egy olyan 3 óra neki a takarítás ebben a lakásban. Ez mondjuk érdekes, hogy elsőre ment neki, azóta viszont egyszer sem. Ami tetszik még, hogy ha végez egy helységben és megy a következőbe, amíg az utat keresi, addig a porszívó része nem megy, így ezzel is spórol aksi időt, a porszívózást csak akkor kapcsolja be, hogyha már a tisztítandó területre ért. Ez egyébként akkor is igaz, hogyha csak elküldöd a lakás másik végébe takarítani, amíg oda megy, az teljesen hangtalanul teszi. Szerintem nagyjából egy olyan 80-100 négyzetméter körüli lakást tud simán kitakarítani egy töltéssel, 1 óra alatt, hogyha ennél nagyobb a lakás, vagy sok a szőnyeg, vagy bonyolult az elrendezés, akkor mindenképpen úgy érdemes használni, hogy akkor működjön, amikor nem vagy otthon, ilyenkor nyugodtan tudja tenni a dolgát, közben elmegy tölteni, és újra folytatja, amíg nincsen kész. Én az én lakásomban, főleg kemény padlón ezzel az üzemidővel tökéletesen elégedett vagyok, és mindig olyankor indítottam el, amikor nem voltunk otthon. Mutatom az applikációt. Alul 3 fülre van bontva, az előzményekre, a feladatokra és az időzítésre. Előbbinél azt láthatjuk, hogy mik voltak az előző takarításai, a feladatoknál meg tudjuk neki adni a takarítási feladatokat, az időzítés oldalon pedig időzíthetjük, hogy mikor dolgozzon magától. Jobb fent a fogaskerékre kattintva pedig a lakástérképet kezelhetjük, zónákat, tiltásokat adhatunk meg, vagy a remek és részletes használati és karbantartási útmutatókat nézhetjük meg, vagy a robot fő beállításait és a hangvezérlését állíthatjuk be. A használati és karbantartási útmutató rész egyszerűen zseniális, magyarul, videóval, grafikákkal, leírással mindent bemutat, hogy hogyan kell használni, vagy hogyan kell karbantartani. Ez az app remek, minden magától érthetődő és könnyű használni, és mindent tud, amit szerintem tudnia kellhet. A karbantartás is tényleg pofon egyszerű, havonta érdemes megtenni néhány lépést, erre egyébként a készülék is felhívja a figyelmét a kijelzőjén,
és elmutatja, hogy mit kell csinálni. Az app is szuperül leírja, videóval, leírással végigvezet, hogy miket kell csinálni. A portartály ürítését már mutattam, csak le kell húzni a gépről, a fogantyún lévő gombot megnyomva pedig csak kilövi a port, és vissza is lehet csukni, és mehet a gépbe. Ha már nagyon koszos a belseje, akkor enyhén nedves ruhával lehet eltörölgetni, de tényleg nézzétek meg, magyar felirattal lépésenként bemutatja az app, egyszerűen ezt nem lehet elrontani, nagyon király. A szűrő is havonta tisztítandó, csak a gép tetejét meg kell nyomni, felpattan és mehet a csap alá a szűrő része, majd száradás után vissza a gépbe. A hengerkefét is érdemes havonta megnézni, hogyha van rajta rátekeredett haj, szőr vagy egyéb, azokat le kell szedegetni, ha pedig nagyon koszos, el is lehet mosni meleg vízben, és száradás után mehet vissza a gépbe. Ezeket is nagyon szuperül bemutatja az app. Az utolsó lépés pedig a kamera és az érzékelők tisztítása. Puha száraz rongyal meg kell törölgetni a kamerát és elől oldalt található érzékelőket, valamint a gép alján levőket, melyet az applikáció szépen be is rajzol, hogy hol vannak. Ennyi az egész, nem egy nagy történet, és tényleg kifejezetten szuper, hogy a szűrő is örök élettartamú, mosható, nem kell bele újat venni, pofon egyszerű a karbantartás. Eddig igazából szuper a gép, nagyon jól takarít és jó az üzemidő, az applikáció nagyon jól össze van rakva, ráadásul a karbantartás is egyszerű, de persze semmi sem tökéletes, van olyan része, ami nem olyan jó. A gépnek egy fő hibája van, ez pedig a navigáció, az útvonal keresés. A porszívó az elején található 360 fokban is látó kamera képének segítségével tájékozódik, tehát itt nincs LiDAR vagy hasonlók. Mivel vizuálisan tájékozódik, kell neki fény is, így ha a sötétben dolgozik, egy LED gyűrű felkapcsol, ami megvilágítja neki a környezetét. Az elején van ütközés érzékelő is, nyilván, hogyha valaminek neki megy, arról is van fogalma, de a kisebb dolgokkal nem foglalkozik, hogyha valami apróság van a földön, akár gyerekjáték, kábelek, zokni, azokon gond nélkül átszáguld, és nyilván ebből azért lehetnek kellemetlenségek, például a cipőfűzőt az szépen megeszi és magára tekeri, majd elakad és hasonlók, de egyébként ügyesen mászik, szóval simán van, hogy átmászik a dolgokon, de legalább a szőnyegek és a küszöbök sem jelentenek neki problémát. Szóval erre számítani kell, hogy a lakást úgy kell hagyni, hogy az apróságok ne legyenek a földön, viszont erre egyébként fel is hívja az app a figyelmet, hogy takarítás előtt készítsd elő az otthont, távolíts el olyan dolgokat, amiket felszívhat vagy elakadhat benne. Ez igazából normális dolog, hogyha ezt megcsinálod, akkor nagy baj nem lesz, szépen elvégzi a dolgát, probléma nélkül. Viszont maga a helyszínek keresésében, nos, abban elég buta és logikátlan, hogyha egyébként megnézzük az előző takarításait, láthatjátok, hogy például vannak olyan helységek, amiket egyáltalán nem takarított ki, néha belefutok ilyenbe, és nem tudom, hogy ez miért van, teljes takarítást kérek, de egy-két szoba véletlenszerűen kimarad, valamikor takarít, valamikor kihagyja. Még érdekesebb, hogyha nem egész takarítást kérek, hanem csak egy szobát, oda talál a helyszínre, azzal nincs is baj, csak full logikátlanul, például itt a dokkoló, és megkérem, hogy ezt a szobát takarítsa ki, akkor elindul totál más irányba, megkerüli az egész lakást, persze az étkezőben a szék és asztallábaknál elgondolkozik, hogy most mi van, ott 10-15 percig elszórakozik, tolat, forog, lögdösi őket, de túljut rajta, megkerüli a gardróbot, és a folyosón itt szépen visszajön, majd kitakarítja a szobát, majd a végén simán hazatalál a rövid, logikus útvonalon. Hát ilyen furcsaságokkal tele van az útvonal keresése, minden egyes takarítás alkalmával csinál valami furcsaságot a navigációja. Viszont ami jó hír, hogy nem nagy macera az üzemeltetése, mert a nálam levő bő egy hónap alatt mindösszesen egyszer akadt el, akkor is azért, mert egy kis szőnyeget feltolt maga elé, és blokkolta az útvonalat, utána tiltottam neki azt a részt, és meg is oldódott így a probléma. Hogyha necces szituba kerül, akkor is egyébként elég jól ki tudja magát menteni belőle, ebben ügyes, addig próbálkozik, amíg nem sikerül neki, illetve egyetlen egyszer fordult elő olyan, hogy a dokkolóval nem talált vissza, ami csak azért furcsa, mert nem a lakás távoli részén tévedt el, hanem gyakorlatilag egy 10 centivel a dokkoló mellett állt meg. Pedig vannak ilyen navigációs matricák is a dokkolón, ami alapján gondolom be tudja magának lőni, hogy hol van. Hát ő leparkolt mellé, majd jelezte, hogy kész a takarítás, minden frankó. Alapvetően tényleg jól kitakarít, és az átlag felhasználó nem fog azzal foglalkozni, hogy éppen merre járkál, hogyha eleve mondjuk nincs is otthon, miközben a gép takarít. Hogy
Hát nyilván senkit nem fog érdekelni, hogy hogyan oldja meg a takarítást, hogyha megoldja. A végeredmény a lényeg, amit általában jól megcsinál, hogyha épp nem hagy ki egy helységet. Aztán az is lehet, hogy az enyémnél kevésbé bonyolult elrendezésű lakásnál meg nyoma sincsen ezeknek a furcsaságoknak, ki tudja. Ha van ilyen gépetek, akkor írjátok meg kommentben, hogy ti mit tapasztaltok. Funkciók terén, amit ugye itt egyáltalán nincs, és egyeseknek esetleg szempont lehet, hogy a dokkoló állomásba nem üríti a port, ezt neked kell megoldani, igaz, tényleg nagy a tartálya és nagyon szuper az ürítési mechanizmus, illetve ugye ez a gép csak porszívózik, tehát mop lehetőség az nincsen. Amit tudni kell a Dyson 360 visznavról, azok nagyjából ezek voltak. Összegezve, remek a kialakítása a Dyson minőség ígéretével, nagyon erős a szívó teljesítménye, és rendkívül jó a hengerkeféje, alaposan takarít a szőnyegeket is. A karbantartása egyszerű, költségmentes és nagyon szuper applikációval rendelkezik, a hátrány pedig a navigáció esetlensége, ezáltal néha hosszan elszórakozik, vagy kihagy esetleg területet, illetve a tárgyak elkerülésében is volna hová fejlődni. Ez a csomag így listáron 499.990 forint, ezért a pénzét azt kapod, hogy a lakást nagyjából pormentesen tartja mindenhol, és ritkában kell elővenni a rendes porszívódat. A Dyson egy prémium márka tele technológiai innovációval, ezt meg kell fizetni a kasszáknál. Akinek van rá pénze és a legerősebb szívó teljesítményű robotporszívót szeretné, ami tényleg szív is és nem csak maszatol, annak ez a gép mindenképpen jó lehet. Én sok robotporszívót próbáltam már eddig, nekem ez a kedvencem mind közül, de bőven van még mit javítani rajta. Tökéletes gép lenne, hogyha a navigációja okos lenne, és felismerné a kábeleket vagy a gyerekjátékokat, és szépen ki tudná őket kerülni, úgy tényleg csak hagyni kellene, hogy dolgozzon, el sem kellene pakolni előtte. Így ebben a formában nem tökéletes, de remek robotporszívó, a márkához illő prémium körítéssel és árazással, aztán ki tudja, a jövőbeni szoftverfrissítésekkel lehet, hogy okosodik még, például a teszt közben is jött rá egy új szoftververzió. Ha már végignézted a videót, és kedvet kaptál egy Dyson porszívó vagy bármilyen Dyson termék vásárlásához, akkor mindenképpen figyelmetekbe ajánlom a premiumshop24.hu-t. Ez nem csak egy viszonteladó webshopja, hanem a Dyson márka kizárólagos hazai importőrének webshopja, élvezve a gyártói támogatásokat, a Budaörsi úton lévő exkluzív bemutatótermükben pedig szakértői tanácsadás mellett ki is próbálhatók, tesztelhetők, megvásárolhatók a Dyson termékek, vagy otthonról a premiumshop24.hu-n. Buktató nincs, annyira biztosak benne, hogy a termékük jó, hogy 30 napos pénzvisszafizetési garanciát is vállalnak a náluk vásárolt Dyson porszívókra. És a videó elején említett kedvezmény, amit a kedves nézőimnek ajánlottam fel, hogyha a videó leírásában levő linkre kattintasz, és ott feliratkozol a premiumshop24.hu hírlevelére, feliratkozáskor egyből kapsz egy 10%-os kupont, melyet 2024. június 30-ig felhasználhatsz náluk bármilyen teljes áru, tehát nem akciós Dyson termék vásárlásakor, legyen az porszívó, hajszárító vagy légtisztító. Annyi, hogy csak készülékekre érvényes, tehát kiegészítőkre nem. Így a 499 000-es visznavből már is 450 000 lesz, vagy a korábbi videómban bemutatott Gen 5 Detect, amit azóta is használok és imádom, ajánlom bárkinek, kuponnal 342 000-re csökken. Ti mit gondoltok a Dyson 360 visznav robotporszívóról? Vennétek ilyen gépet? Vagy van már? Hogyha van, mik a tapasztalataitok? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a megtekintést, hogyha tetszett vagy hasznos volt a videóm, akkor kérlek lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen, legyen szép a napotok, sziasztok!